Szia! Ma szintén egy olyan terméket vagy egy olyan anyagot hoztam számodra, ami a szerves-szervetlen kategóriában szerepelhetne akár. Ez a cink. Nagyon sokszor találkozhattál vele, főleg az utóbbi időben is, hogy emlegetik azt, hogy mondjuk jótékony hatású lehet a különböző légúti megbetegedések esetén. Én viszont akarok neked egy-két olyan adatot hozni ezzel kapcsolatban, amit lehet, hogy nem annyira ismersz, és az se biztos, hogy mondjuk tudod, hogy mennyire hatékony tud lenni esetlegesen egy cink a szervezeted számára. Nagyon régóta vizsgálják ezt a kiegészítőt, és azért érdekes egyébként az, hogy most szerves-szervetlen témába hozom föl, mert alig találni egyébként a piacon olyat, ami ne szerves formátumú lenne. Néhány oxiddal találkoztam egyébként, de zömében glükonátot használ már mindenki. Úgy látszik, ezen a területen hamarabb átment az, hogy mondjuk citrátot vagy pedig glükonátot használjanak, amik azért hatékonyabbak tudnak lenni. Viszont a kutatásoknál egy kicsit ugye távolabbra megyek, körülbelül 83-tól 2004-ig hoztam egy-két kutatást számodra, ami azzal foglalkozott, hogy hogyan is működik a cink. Mind a mai napig nem 100%-ig tudják egyébként a mechanizmusát, hogy mitől működik, csak azt, hogy vírusellenes hatású, ez biztos. Ugye hogy néz ki egy ilyen légúti megbetegedés? Ugye itt főleg ugye alsó légútiról beszélünk, hiszen a tüdőnek az alsó régióját érinti legfőképpen, ott jönnek be az erek, ott lépnek be gyakorlatilag ugye a hörgőkbe, és ott egy ilyen jellegű gyulladás az oxigén felvételben iszonyatosan nagy károkat tud okozni, ezáltal ugye nehezebb a gyógyulása is a testnek. Ez az ábra mutatja azt, hogy azok a foltok, amit most mutatok neked, azok a foltok, világos foltok, azok, ahol gyulladásban van a tüdő, és gyakorlatilag ugye ott a víz az egy kicsit tovább marad meg, és ezért a röntgensugár nem tud úgy áthatolni rajta, és ugye ez okozza a lecsökkent oxigén felvételt. Az első, amit szeretnék megmutatni, az egy olyan általános kísérlet volt, csak egy diagramot mutatok belőle, de ott van a referencia, ha érdekel, utána tudsz nézni, ahol azt nézték meg, hogy különböző koncentrációban különböző cink vegyületeket, sókat kevertek hozzá, illetve oldatokat raktak vírusos területekhez, és azt nézték meg, hogy milyen hatékonyan csökkentette le a vírusok számát ezek a vegyületek. És ezek acetát, laktát, illetve szulfát volt, tehát azt mondhatom, hogy nagyon változatos formákat használtak. Egyébként a kutatás kiterjed arra is, hogy megpróbálták ugyanezt mondjuk magnézium tartalmú készítményekkel is, ami persze egyáltalán nem működött, de a cink az tökéletesen. Gyakorlatilag a koncentráció növelésével nagyon gyorsan a 100%-os vírusos területet le tudták csökkenteni 25% környékére. Aztán hoztam egy olyan ábrát, ahol herpes vírust vizsgáltak, és a herpes vírushoz keverték a cinket. Itt cinkszulfátot használtak egyébként, és ez egy elektromikroszkópos kép, amit szeretnék mutatni nektek. A sorba egymás mögött ugye az épp sejtektől haladunk a szétesett sejtek felé, és ez volt az első olyan, azt hiszem ez 1990-ben volt, hogy látható volt, hogy igazándiból a cink nem ment be a sejtbe, hanem a cink a felületen halmozódott föl, egyébként a vírusok felületén, illetve a sejtek felületén, és így sikerült gyakorlatilag lecsökkenteni a vírus szaporodását, akadályozta meg azt, hogy ezek életképesek maradjanak és tudjanak szaporodni. Látható, hogy csökkent a koncentrációval itt is a vírusok mennyisége. Aztán az utolsó, amiről szerettem volna beszélni neked, az kimondottan már egy megfázásos kutatás volt, ahol azt nézték meg, hogy a különböző tünetekből, tehát az orrfolyás, ordugulás, tüsszentés, fejfájás, izomfájdalmak, torokfájás, torokkaparás, stb. Köhögés, mennyire gyorsan változik a cinknek a hatására. Itt egy placebo, tehát egy kontroll kísérlet volt, ahol cinket és ugye egy olyan anyagot adtak, amiben nem volt cink a résztvevőknek, és óriási különbség volt, mert ugye néhány óra múlva már jelentős változások tudtak végbe menni, tehát az, aki cinket kapott, az első fél nap után már érezte a hatását, míg akik nem, azok még egy nap után sem igazán. Van róla egy kis diagramom, amin látni is fogod ezt, hogy gyakorlatilag harmadik, negyedik napra már ilyen 50%-kal csökkent le
a tüneteknek a mennyisége, míg mondjuk a kontrollcsoportében akkor még mindig jóval 80% fölött volt. Tehát 6 nap alatt nagyon-nagyon gyorsan az ilyen jellegű problémákat kezelni tudták a cinkkel. És ugye ami még érdekes volt, hogy ezt így egy napon belül háromszor, négyszer adtak cinket a résztvevőknek, aztán utána megismételték úgy is, hogy 2 óránként gyakorlatilag elszopogattak velük egy ilyen 23 mg körüli cinkkészítményt, és ez ugye a koncentrációt sokkal erőteljesebben fenntartotta a szárnyálkahártyán, ebből adódóan még gyorsabb volt ugye az eredmény, még jobban hatott a vírusok ellen. Na most ugye ami problémás lehet a cinkkel kapcsolatosan, ugye az egyik az, hogy hosszan fenntartani ezt nem igazán lehet, tehát hogyha most itt a 9-10 adagot nézzük, akkor az már jelentős rész pótlást is igényelni fog. Utána célszerű egy multivitamin készítményre áttérni, ami tartalmaz rezet, hogy ne okozzon ez hosszabb távú részhiányt a szervezetbe. A másik, ami igazándiból problémát jelentett még a cinkkel kapcsolatosan, az az íze volt. Gyakorlatilag ez volt az, ami miatt egy párral le is álltak egyébként a kutatás közben a cink fogyasztásával, ugyanis szinte mindennek elveszi az ízét, és ilyen fémes ízt okoz a szájban. De valójában azt gondolom, hogy egy ilyen gyors eredmény elérése lehet, hogy talán nem olyan nagy probléma azért a kis kellemetlenségért, hogy mondjuk mindennek egy kicsit fémes ízét érzett pár napig, de hát ezt rád bízom. Nagyon sokféle vírussal próbálták ki, hát gyakorlatilag mindegyik esetében működőképes volt a cink, úgyhogy most ezt szerettem volna megmutatni számotokra, remélem volt benne egy-két olyan adat, amivel utána jobban fogsz tudni gondolkodni, és amennyiben érdekel egy következő videónk is, iratkozz fel a YouTube csatornánkra, és várlak szeretettel. Szia!